Neki kell hajtani Anikó. Ugye ez az én lukam. Jaj, vérám, hogy belefeküdt aztán. De eltolja, azért fekszik ám le, hogy a Nikit eltolja a luktól. Védi. Niki, hagyjad, hadd dolgozzon. Mennyi időt van írva? 10 hónapos lesz, 10 nap múlva. Akkor kellene, hogy figyeljen, nem? Már alakul. Hát arra is. Nem. 1 éves és 2 hónapos. 14 hónapos. Tele van szövetjárva. Mind a kettő. Ne egyre menjetek, basszus. Niki.